Tehát, hogyha végzünk a nappal, és tudjuk, hogy most már kezdenénk a pihenőidőnket, ugyanúgy, ahogy a kezdést beadtuk, ugyanúgy be kell adnunk azt is, hogy igen, vége a napnak, és akkor pihenőt kezdünk, és ezt úgy tesszük meg, hogy nyomunk egy okét, ugye újra azt adja, hogy ugye, vagy nyomtatni, de nem akarunk nyomtatni. A harmadik lehetőség az, hogy beadás egyes vezetőre, nyomunk egy okét. Először adja azt a lehetőséget, hogy kezdő ország, de nem kezdünk, hanem végzünk, tehát választjuk a következőt, ami úgy jön föl, hogy célország. Célországnál, amikor villog, akkor nyomunk egy okét, adja az időpontot, illetve az országot, itt kiválasztjuk azt, ahol ténylegesen vagyunk, és ezt leokézzuk. Ezekkel tudjuk választani a más országokat. Ha kiválasztottuk azt, hogy ténylegesen vagyunk, utána ezt leokézzuk, írja, hogy bevitel tárolva, és kilépünk a menüből.